Szeretnék bemutatni egy fantasztikus terméket, a Hermax Express-t, amivel egy nagyon látványos eredményt lehet elérni mindösszesen 30 másodperc alatt azok számára, akik már egy picit elvesztették hajszálaikat. Ezzel a termékkel visszanyerhetjük önbizalmunkat, a használata rémegyszerű, otthon is nagyon könnyen elkészíthető, a felvitel után maga az anyag nem kopik le, nem ázik le, van egy fixáló termék, amivel ezt hosszú távon fixálhatjuk, úgyhogy eső és vízálló. A lemosása rémegyszerű, samponnal teljesen természetes módon lemoshatjuk ezt a terméket. Kiválasztjuk a hajunknak megfelelő hajszínt, elég széles a színskála, a paletta, úgyhogy szerintem mindenki meg fogja találni a számára megfelelő hajszínt. Úgyhogy most a kedves vendégnek először egy ősz színt választottam ki, miután ugye láthatjuk, hogy a haj színben megtalálható nem kevés létszámba ugye ősz hajszál, ezért erre is figyelni kell, hogy a keverési arányt megfelelően találjuk meg. Úgyhogy először én egy ősszel fogom az alapot meghinteni. Maga a technika nagyon egyszerű. Ugye a megfelelő területre ugye egy kis ősz színt rászórok. De miután leszórtam ugye az ősz komponenssel, keresek ugye megfelelő színt. Kiválasztottam egy sötétbarna színmintát, és ezzel ugye behintem azokat a területeket, amik ugye hajhiányosak. Finoman beszórtuk ugye a homlok résznél is. Nagyon gazdaságos a termék, 2-3 hónapig elegendő a tartalmának és dobozkának. Egy pár másodpercet várunk, ugye, míg szépen kötődnek a keratin szemcsék, egy kicsit átfésüljük. Ezáltal szépen elosztatjuk ezeket a kis szemcséket. Amúgy maga a termék izzadás álló is, úgyhogy nyugodtan el tudunk vele menni sportolni, bármilyen tevékenységet folytatni, és nagyon fontos, hogy a Hermax Express fixálójával rögzítsük a felvitt anyagot. Ezáltal a termék tartós és biztonságos marad a fejtetőn és a hajszálokon. Szóval láthatjuk, hogy a termék kiállt a legerősebb próbát is, ugye a erős szélpróbát. És most megtekinthető az eredmény, szerintem önmagáig beszél. Abszolút eltűnt a haj hiányossága fejtetőn, fejbúbon,